Suzy 76 azt kérdezi, szinte Pepitában, hogy a sógora hosszú évek óta füvezik, és most eljutott arra a pontra, hogy le fog szokni. Január 1 óta nem szív, azt mesélte a sógornőm, hogy nagyon ideges és rettenetesen izzad. Annyit szeretnék kérdezni, hogy mi így kívülállóként tudnánk-e valahogy segíteni neki. Nagyon érdekes az, hogy nagyon sokáig az emberek, illetve a közvélemény azt gondolta, hogy a fűre nem lehet hozzászokni, de ez a nagyon idegesség, ez egy adott megvonási tünet, és rettenetesen izzad, ez is egy megvonási tünet. Tehát a fűre nagyon csúnyán rá lehet kattanni. Kár, hogy nem írta le a Suzy, hogy a sógora hány éves és mióta szív, de az biztos tudja, hogy ezek a megvonási tünetek, ha úgy megnézem, a fizikális megvonási tünetek, plusz még alvászavar is biztos van, hogy nagyon rosszul alszik, azért egy idő után megszűnnek, pár hét után. Azonban a pszichés vágy az borzasztóan nagy és borzasztóan intenzív. És tudja, nagyon izgalmas ám a pszichés vágy, mert amikor valaki abba hagyja az aktuális drognak a használatát, legyen az alkohol is beleértve, vagy nyugtató, vagy drog, az emberrel az történik, kb. Olyan látásmódja kezd kialakulni, mint hogyha valaki azt mondja, hogy látok, majd hirtelen felteszem a szemüveget, és akkor éles szemmel fogok látni. Tehát éles szemmel jön az illető ember tudatába az őt körülvevő ingernek számtalan zöreje, ingere, frusztrációja, feszültsége, rohanása, ami addig szűrőként vagy tompítva érkezett. Na most ezt elfogadni, befogadni, megfelelően kezelni, hát meg kell, hogy mondjam, nagyon komoly feladat és nagyon komoly kihívás, és a legtöbb ember ilyenkor a mindennapi élet elől ismét elkezd menekülni vissza a drogba. Tehát nagyon sokszor nem a megvonási tünetek a nehezek, hanem a hétköznapi élet megfelelő élése. Plusz azzal ötvözve, hogy ilyenkor az emberben a kialakult félelmek egyre inkább felfokozódnak. Elkezdi úgy érezni, hogy elpocsékoltam az életemet, az időmet. Mi lett volna belőlem akkor, hogyha én azt választottam volna, vagy azt csináltam volna. És akkor jön a kétségek, a bűntudat, hogy mit okoztam a szeretteimmel, mit okoztam magammal, masszív önsajnálat, félelem a jövőtől, tehát ez egy brutális állapot. Én azt tanácsolnám önnek, hogy javasolja a sógorának, hogy mindenképpen keressen fel olyan közösségeket, van egy jó pár ilyen közösség, akik akár az egyik legismertebb ez a Narcotic Anonyms, ami a névtelen anyagosok, névtelen drogosoknak a közössége. Ha ezt beüti, hogy NA, akkor az interneten, akkor ki fog jönni egy csomó olyan lehetőség, ahol a sógora elmehet, és beszélhet olyan emberekkel, akik abba hagyták a drogozást. Akár a füvezésről való leálláshoz az szükséges elsősorban, hogy az illető ember beismerje önmagának, hogy ő függő. Most ez egy kegyetlenül kemény kérdés, hogy függő vagyok. Ki vagyok szolgáltatva, akár önhibámon, hát ez nem önhibámon kívül valaki valaminek, és hogy belássam, hogy én függő vagyok, kemény egy sztori. A másik, hogy nem csak a közösség, tehát a sógorának egy közösség szükséges, mert konfrontálódni fog, szembesülni fog önmaga félelmeivel, plusz a haverjai feltehetőleg szintén szívnak. Most ilyenkor ez még nehezebb megállni, hogy az illető ember esetleg ne nyúljon vissza. Esetleg azt mondja 2 hét után, hát én már olyan fájinul erős vagyok, hogy 2 hetet már kibírtam, tehát akkor miért ne pöffentenék rá egyszer? Rá pöffent, semmi gond, nem sokára újra fogja használni. Mert megtapasztalja ismét a fűnek a pozitív oldalát. Kivéve, hogyha már nem alakult ki valamilyen negatív oldala addig, mert a fű az mindig az aktuális mentális állapotot
felhangsúlyozza, megerősíti. Tehát aki depés, az sajnos én sokszor beszéltem ilyenekkel, hogy bizony a depit fokozta. Hogyha meg pozitív állapotban van, akkor meg azt fokozza. De kívülállóként önök úgy tudnának segíteni neki, beleértve a sógornőjét is, hogy elmennek olyan csoportokra, lehet, hogy ez furcsán hangzik, hogy ilyen csoportfoglalkozást javasolnék, de a hozzátartozók számára már hosszú évek óta, amióta én drogbetegekkel foglalkozom, elengedhetetlen a hozzátartozókkal való megfelelő foglalkozás, mert nagyon sokszor a hozzátartozók rengeteg olyan kiskaput hagynak nyitva, amelyek lezárásával az illető ember teljesen másként reagálna adott helyzetben. Mert tudja, hogyha akár ön tudja azt, hogy, vagy az illető ember tudja, sógora tudja, hogy önök engedékenyek, megengedőek, segítőkészek, kedvesek, és önök mindig ezt teszik, akkor sajnos ezek az emberek egy idő után ezt ki fogják használni. Nagyon sokszor nem szándékosan, de sokszor bizony ez is előfordul, hogy hát addig is megszokták, hogy a könnyűnek látszó út felé moccannak el. És éppen ezért én azt tanácsolnám, hogy mindenképpen menjenek el olyan hozzátartozók csoportjába, akik már átélték, hogy mit jelent az, amikor a szerettük drogozik vagy iszik. Tudja, nem sok különbség van.